Sziasztok! Hogyha hiányoltátok volna a hosszabb stream tartalmat a nyári szünet idején, akkor íme itt egy különleges Civilization 7 felvétel, amit még 2025 májusában rögzítettem. Azóta júliusban ugyan érkezett egy nagyobb frissítés a játékhoz, de az ókori korszak, amit ebben a részben végigjátszunk, gyakorlatilag változatlan maradt. Szóval, amit látni fogtok, az ma is ugyanilyen élményt nyújt, ma is aktuális, akár most csapnátok bele a játékba, akár már veterán Civilization játékosok vagytok. Ebben a hosszú streamben végigjárjuk a birodalomépítés első nagy lépéseit, várost alapítunk, fejlesztjük a technológiánkat, diplomáciát alakítunk ki, valamint néhány csodát is sikerül megépítenünk. Mindeközben persze bőven akadt dolgunk, problémánk a szomszédainkkal is. Ha tehát még nem próbáltátok volna a Sid Meier's Civilization 7-et, vagy csak szeretnétek egy részletes betekintést az ókori korszakba, akkor jó helyen jártok. Ha pedig tetszik a tartalom, akkor kérlek egy feliratkozással ezt jelezzétek is a csatorna felé. Ez az Andrew City Life hétvégi streamek, vágjunk is bele! Nézzük akkor egy új játékot, amiben változott az előzőekhez képest a játék, hogy először vezetőt kell választani, és csak utána lehet eldönteni, hogy mégis milyen civilizációt szeretnél. Ez azt fogja jelenteni, hogy a különböző civilizációk azok majd váltakozni fognak, ez a Humankindból jól ismert megoldás. Nézzünk akkor egy ilyen szimpatikusabb úriembert, mondjuk ezt a José Rizalt, mert akkor most spanyol irányba fogjuk elvinni a dolgokat, spanyol, illetve később majd mexikóiak leszünk. Vannak különböző alapvető tulajdonságai az adott vezetőnek. Például mondjuk ez a kultúrát, illetve az arany termelést fogja segíteni, illetve 50%-kal tovább fog tartani az ünnepség, és 50%-kal nagyobb boldogságot is fog ez majd jelenteni. Lehet különböző mementókat választani, azért alakították ki jól a játéknak a fejlődési fáját, mert ezek a mementók, ahogy egyre többen játszol vele, annál több ilyen mementót lehet elérni. Most én arra gondoltam, hogy valami olyasmit válasszunk, ami segíti a kereskedelmet, de nézem, hogy ők milyen népek lesznek. Kulturális és diplomata. Oké. Egy diplomáciai hozzájárulási ponttal fogunk kezdeni. A másik mementó, ez például a Lampion, ez azt fogja jelenteni, hogy egy migráns jelenik meg a fővárosba, amikor sikerül úgy végrehajtani egy kémkedési akciót, anélkül, hogy azt felfedeznék. A migránssal pedig újabb kerületet lehet alapítani, ez majd 400 aranyat fog jelenteni mindig, hogyha valamit békés úton sikerül visszaszerezni, de ez lesz nekünk a jó. 5-tel messzebbre tudunk kereskedni, 5-tel több lesz a kereskedő útvonalak hatósugara. A kereskedelem, mondanom sem kell, elég fontos lesz a pénz szerzése szempontjából, illetve a luxuscikkek szerzése szempontjából is. Válasszunk korszakot, mind a 3 korszakban el lehetne kezdeni, de arra gondoltam, hogy akkor kezdjük az elejéről. Én mondjuk mindig így szeretem játszani a játékokat, hogy akkor egészen az ókortól napjainkig. Ebben is változás van, mert van egy antikvitás kora, utána van a felfedezések kora, és utána van a modern kor, tehát 3 korszak van, és 3 korszak között lehet majd civilizációt választani. Kiválasztunk egyet az antikvitás korába, ez az őskor-ókor összevonását jelenti, utána a középkor és a koraújkor, még a koraújkor ebbe simán belefér, a felfedezések kora változtathatunk rajta, és a modern korba pedig még egyszer változtathatunk azon, amilyen népet választottunk. Minden egyes korszaknak megvan a maga adott játékmechanikája, és minden egyes korszak meghatározott ideig tart.
Tehát ebben is újítást hoztak, nagyon sok mindenben újított a játék, lehet, hogy egy picikét túlságosan sok mindenben is, én nem kétlem ezt, hogy ezt nehéz megszokni, de hát igazából azért nézzétek a Twitch-et, mert ezeket akkor megpróbálom elmagyarázni, hogy hogyan néznek ki. Na, melyiket válasszuk? Egypt. Oké. Akkor kiválasztottuk Egyiptomot. Egyiptom Ozirisz ajándéka a hajózható folyókon egyel több termelést fogunk kapni, és természetesen legendás egyiptomi épület a 30%-ra többet fogunk kapni a piramisok építésére. Az a jó dolog egyébként, Egyiptomot fogjuk választani, de megmutatom, hogy minden egyes frakciónak mások a jellemzői, illetve mások az egységei is, tehát gyakorlatilag ahányszor elkezded a játékot, minden alkalommal egy-egy új élményt jelenthet. Medjay lesz ez az egyiptomi elit egység, amelynek nem lesz fenntartási költsége, és erőteljesebb harci erővel fog rendelkezni, illetve lesz ez a Tiati, nem tudom, hogy jól ejtem ki. My pronunciation is Tiati, maybe it's good, maybe not. Ez pedig azt fogja jelenteni, hogy egy ember egyetlen egy töltettel, ezek lesznek a híres emberek, és ezt nem tudom, hogy még mit fog majd jelenteni, mert még én se játszottam egyiptomiakkal, kiderül. És a Necropolis pedig az egyiptomi elit kerület, az elit kerületek, ezek már megszokottak, valamint a Masztaba is, ebből lehet majd fejlődni. A Masztaba azért 3 kultúrát és 1 pénzt fog jelenteni, amennyiben sivatagos területen sikerül megépíteni, fogalmam sincs, hogy sivatagos terület van-e, illetve a balzsamozó templom, amely 4 aranyat és 1 boldogságot fog jelenteni, amennyiben navigálható, vagy hajózható folyó mellé, vagy világcsoda mellé építjük meg. Na ez az, amit egyébként szerintem mielőtt játszol, érdemes talán kiírni, vagy kiképmetszőzni, mert elég nehéz megjegyezni, és ezeket nem feltétlenül mondja el neked a játék. Az Exploration Age-ben, vagyis a következő korban az Abbasszid, illetve a Songhai dinasztiát lehet kioldani. Szerintem mindennel készen vagyunk. A nehézség az én Governoron próbáltam ki, most próbáljuk meg Viceroyon. Itt ki lehetne azt is választani, hogy egy kicsikét sivatagosabbat szeretnék, mert hogy az egyiptomiaknak a sivatag az kedvez. Legyen standard a nagysága a térképnek, Terra Incognita. Jó, próbáljuk meg Terra Incognitával. Szerintem ez így jó lesz. 7-en lesznek ellenünk. 7-en, és indulhat is a játék. Kezdhetjük is. Na hát akkor itt vagyunk rögtön a térkép kezdetén, és egy trópusi helyen kaptuk meg azt a foundert, akivel várost kell alapítanunk. Ő egyébként ezt inkább ide javasolja, úgyhogy ám akkor inkább itt alapítsuk meg. Vasset nevezetű várost. Nézzük nagyon gyorsan át, hogy mi az, amit nekünk kell tudni, illetve mi az, amiben változott a Civilization. Egyrészt van egy ilyen age progress, a Civilization 6-ban is voltak korszakok, de ott mondjuk azt, hogy dinamikusan változott az, hogy mennyi idő volt még egy-egy korszakból. Itt nem. Máshogyan fog működni, mint az eddigiek, mert hogy a korszakok azok előre meghatározottak, hogy mennyi ideig fognak tartani, és azt hiszem, hogy 2%-ot lépünk ebben a standard korszakba. Itt vannak a különböző örökségpontok, az lenne a lényeg, hogy itt
amit csak lehet, azt tudjuk kimaxolni. Érdemes ezeket rögtön az elején kitenni, mert ezáltal látni fogjuk, hogy melyek azok a célok, amiket el kell nekünk érni, és amint egyet elértünk, abban a pillanatban kapunk egy örökségpontot, illetve maga a korszak is fejlődik. Ezek az örökségpontok, illetve a korszak fejlődése pedig a nagy pontozásba is beleszámítanak, vagyis abba, ami által majd memento pontokat fogunk tudni elérni. Itt például mondjuk, hogyha 12 város sikerül megalapítani, ettől még jó messze vagyunk, ráadásul 3 a maximum, amit megalapíthatunk, akkor ez a Pax Imperatoria, ami pedig a császári békét fogja jelenteni, azt fogjuk elérni. És így tovább. 7 világcsoda, 10 kódexet helyezzünk el a birodalmunkba, kódexeket sem akárhová lehet elhelyezni, illetve 20 darab erőforrást helyezzünk el, illetve adjunk hozzá a településekhez. Szerintem kezdjünk a harcossal, tehát harcost kéne választani, és már el is kezdődött a földművesség, illetve a törzsi kultúrának a kifejlesztése. Mi az, ami még itt van? Pénz, tudomány, kultúra, illetve boldogság, ezek a megszokottak, illetve az influence pontok, amellyel majd a különböző népekkel lehet kapcsolatot teremteni, hadat üzenni neki, illetve a békésebb megoldások is természetesen rendelkezésünkre állnak. Valamint 3 darab települést alapíthatunk összesen, ez a későbbiekben majd változni fog, és tulajdonképpen ez az, amit nekünk tudni kell, valamint itt vannak különböző attribútumok, amit már Joséhoz lehet állítani. Különböző pontok vannak, kulturális, diplomáciai, gazdasági, expanzionista, vagyis terjeszkedő, militarista, illetve tudományos pontok, illetve van egy wildcard pontunk, ami gyakorlatilag Jolly Joker pont, azt mindenre föl lehet használni. Mi most a vezérnek a jellemzőjéből adódóan, José jellemzőjéből adódóan egy pontot tudunk kiválasztani, én szerintem nyomatnám az influence-et. És ennyi, amit most összesen ki tudunk választani, egy influence-el többet fogunk kapni minden egyes korszakban a palota után. A palotánk meg nyilván mindig meg lesz. Ez megvan, és akkor nézzük is egy következő kört, utána el lehet kezdeni fölfedezni a dolgokat. Fölállítottuk az első egységet, a Medjait, valamerre fele erre kéne majd terjeszkedni. Földművesség után jöhet az állattenyésztés, itt látható az is, hogy mit ajánlanak, és a különböző körzeteket is lehet majd fejleszteni. Most egyelőre menjünk rá arra, hogy legyen nekünk egy ilyen magtárunk, teljesen mindegy, hogy hova építjük, de mondjuk ide a folyóra ez teljesen jó lesz. És mivel egyiptomi civilizációval vagyunk, ezért érdemes lesz azt majd figyelembe venni, hogy a sivatag felé terjeszkedjünk, amennyiben van. Találkozunk egy más civilizációval. Egyébként, hogyha nem találkoznánk, akkor meg kapnánk 25 kultúra pontot, de rendben legyen ez így. Meg tudjuk növelni a városunkat, különböző időközönként ezeket meg lehet növelni, és lehet ezekre a kerületekre építeni, tehát nincsenek workersök, nincsenek munkások, ezt teljes egészében kivették a játékból, így egy stratégiaibb szemlélettel lehet ezt az egészet kezelni. Most itt látható, kezdhetjük, hogy itt például rizst tudunk termelni, ez már rögtön jöhet is nekünk be, és akkor egy hexicsel, egy hatszöggel többet fogunk tudni elérni. És majd akarok még egy ilyen Medjait. És már látszik, hogy 2% el is telt. Itt majd látszik az, hogy egy idő után majd krízisek is lesznek.
errefele fog haladni ez a csík, amikor már a korszaknak az 50%-áig eljutottunk, akkor lesz majd első ízben, hogy a krízis kitör. Ez sok minden lehet egyébként, a járványtól kezdve, azt hiszem, hogy volt az is, hogy lázadás, de a járványra emlékszem még így az előző játékból, és akkor ez egy idő után kumulálódik, vagyis kiteljesedik. Akkor 1 kör, 1%, akkor így lesz, és közben tudunk terjeszkedni. Hát próbáljuk meg azt, hogy arányosan mindent szerzünk, mondjuk most akkor a tudománypontokat, és találkoztunk is, Trunktrackkel. Eddig ahány játékot játszottam, ez a nő mindig benne volt. Barátságos üdvözlés természetesen, próbáljunk meg jobban lenni vele, illetve akár nyitott határokat is kérhetnénk, de ez nem feltétlenül szükséges, amennyiben sikerül 4 civilizációval találkozni. Az érdekes, hogy miért mondja, hogy all, mikor elvileg 8-an vagyunk a pályán, akkor elérünk egy örökségpontot. És akkor ebből következően mindig vannak különböző küldetések, alapküldetések, mi az, ami kell nekünk, például egyel több élelmet termeljen, Vasset város, vagy 25-tel több tudomány. Menjünk rá az egyel több élelemre, mert hogy ez hosszú távú, 25 tudomány meg csak első egyszeri alkalom lenne. És természetesen meg is lehet venni majd az egységeket, utána már megint jöhet egy Magi, és utána majd egy Scout. Én egyébként annyira nem szeretem a felderítőket, mert ugye gyengék, és akkor már jobb, hogyha puszta erő van velünk. Szeretne egy tudományos egyességet, úgyhogy akkor ezt támogatjuk. Amennyiben támogatjuk, akkor az nekünk is influence pontba kerül, viszont akkor az kölcsönös előnyeket jelent mind a két fél számára. Amennyiben pedig csak elfogadjuk, akkor az csak neki fog jelenteni előnyt, tehát ezért kell, hogy legyen minél több influence pontunk, amennyiben pedig elutasítjuk, azáltal rosszabb lesz a viszonyunk, de az is influence pontba fog kerülni, igaz, hogy kevesebb influence pontba, mint amennyibe az kerül, hogyha támogatjuk. Próbáljunk meg jóban lenni velük, bár a Civilizationben nekem általában ez szokott lenni a célom, próbáljunk meg minél több mindenkivel jóban lenni. A vitorlázás is jó lenne, az építészet is jó lenne, szerintem most az építészetet fogom választani, mert akkor lehet, hogy hamarosan már piramist is tudunk majd építeni. Civic, ez ismerős lehet, ezzel lehet majd vallást alapítani, ez a katonaságot fogja megerősíteni, illetve, hogyha belenézünk a Civic Tree-be, de ugyanez van egyébként a technológiai fánál is, akkor vannak különböző olyan technológiák, amelyek kifejezetten csak az egyiptomiakra jellemzőek. Hát Egyiptomról van szó, értelemszerűen a különböző istenek fognak megjelenni, például Anubis, Amon-Ré és a Hapit, azt nem egészen tudom, hogy kicsoda, de mert a magyar fordítás az nincsen meg, viszont mivel balzsamozó, ezért valószínűleg ilyen halál Istenről van szó, tehát halállal kapcsolatos, de nem szétről. Tehát ezeket is lehet. Itt ez szerintem majd érdemes lesz a későbbiekben, de ez még 17 kör, tehát ezzel most ne pazaroljuk a dolgokat, hanem próbáljuk akkor azt meg, hogy mondjuk fejlesszük ezt a diszciplínát. És már tudunk államformát is választani. Egyiptom a Nílus ajándéka, nem a kultúrát fejleszteném, hanem talán az oligarchiát. Viszont világcsodát meg szeretnék építeni, akkor legyünk klasszikus köztársaság. És itt rögtön tudunk választani egy policy-t is. Ez az egy termelékenység, vagy termelés és egy tudomány, ez nekem tetszik.
Itt van valaki. Ez egy barátságos felderítő. Mit akarhat ez itt? Közben már tudnánk vásárolni, és csak ez a szaupit, ez nagyon drága, de megépítjük, a termelékenységet fogja növelni, hogyha valami zölden jelenik meg, akkor lazán meg tudod építeni, hogyha sötét zölden, akkor még jobban jársz vele, hogyha megépíted. Ha pedig ide sárgán építed meg, akkor előbb le kell rombolni az előző kerületet, úgyhogy én ezt most ide fogom majd tenni. Már így is hosszú tömött sorokban állnak az épületek, amiket mind-mind meg kell majd építeni, viszont ezt itt boostolni kell. 2. számú civilizáció, na ez nem egy jó indulatú, faszi, Machiavelli. Intendete in qual modo potrei essere io al servizio vostro? Esküszöm, mint hogyha spanyolul szólt volna hozzánk. Ő egy nagy diplomata, a Machiavelli, meg hát szereti a kását is keverni. Következő, ezáltal kapunk még egy előnyt, most már szerintem jöhet ez a 25 kultúra. Sajnos most nincs elegendő influence pontunk, úgyhogy csak Machiavelli lesz ettől boldogabb. És nézett ezzel a bicska nyitogató nézésével, illetve stílusával. Növeljük a várost, menjünk el ebbe az irányba, Tyúk Farm. Na, ez már egy ellenséges falu lesz, ezt le is fogjuk csapni. Ó, ez eddig nem volt. Mit szeretnénk? Itt látható az, hogy milyen feladatot kell végrehajtanunk, és hogyha ez a feladat sikerül, akkor milyen jutalmat kapunk. Ez például új elemként került be a játékba, mert ez február-március környékén még nem volt. Ez itt, hogyha megnézem, 15%-kal fogja növelni a medzsajaknak a termelését, amennyiben 5 medzsajam lesz 20 körön belül, most van 2, illetve most lesz 2, illetve, hogyha egy független hatalmat 15 körön belül eltakarítok egy medzsajjal, akkor 15 körön belül, hogyha ez sikerül, akkor egy katonai hozzájárulási pontot kapok. Hát mind a kettő jó egyébként, hogyha az egyiket végrehajtom, akkor a másikat is végre tudnám hajtani, de kérdés, hogy hol van itt független hatalom, úgyhogy most választom ezt, és erre pedig rámegyek szépen. Az a baj, hogy nagyon nincsen influence pontom, és minden olyan sokba kerül. És itt látszik, hogyan halad a kör, hogyan halad a küldetés. Elég sokfajta küldetés van. Na, próbáljuk meg ezt követni. És ott, na, most már csak ezt le, mint a taxi órát. Oké. Menjünk tovább. Tudunk piramist építeni, nagyon jó. Egyébként ennek a játéknak az is a titka, hogy meg kell próbálni egy irányba fejlődni. Ez nem mindig szokott menni, mert hogy elég sokfajta fejlődési irány van, illetve fejlődési lehetőség. Hoppá! És elég könnyű elveszni benne. Hát, ha mondjuk így fejlesztik, akkor lehet, hogy simán ebben is benne lesz 400 órám. Új hölgyemény. Méghozzá Japanese. Nem, Mississippi, de Himiko, és hát ők ma japánok lesznek nagy valószínűséggel. Mit választunk? Dr. Rizal megérkezett Mississippi fővárosába. Választjuk a kereskedelmi útvonalat, több pénzünk lesz ezáltal.
lehet-e már építeni bármit, és bizony lehet. Itt a következő Magi, ezzel már akkor 3 van, és akkor még megvesszük majd pénzért a többit. Jó, a masztaba az úgy is kelleni fog, úgyhogy jöhet az Anubis mérlege. A scale az azt hiszem, hogy mérleg, vagy skála. Derítsük fel egy kicsit jobban a terepet, és már egy új settlers sem ártana. Ez majd utána jöhet. A monumentumot lehet, hogy meg fogom venni pénzért. Mint ahogyan a falat is elképzelhető. Nem kevesen vagyunk, és egyedül Machiavelli az, aki kedvel minket. De ő sem sokkal jobban kedvel. No, itt az első idegen település, ezt múlt időbe kéne tenni, ezzel a 3-mal. Ő pedig a hadvezér. A hadvezér ez egy speciális dolog, mert be fogja tudni gyűjteni az egységeket, és koncentrált támadás lehet majd vele végrehajtani, illetve egyéb katonai műveleteket. Hogyha hadvezér alatt vannak az egységek, akkor hatékonyabban tudnak harcolni. Még egy civilizációval találkozunk, és akkor ez a jó doktor és a megerősített pletykák, azok megvalósulnak. Mint küldetés. Itt még Slinger is van, parittyás. Tanuljunk meg írni. Nem feltétlenül volt egy jó dolog, jó ötlet. Na várjunk. Várjunk. Próbáljuk meg ezeket itt összegyűjteni. Ezt így lehet, igen. Kicsit közelebb fogunk majd mindjárt menni, plusz őt majd még későbbiekben elő is lehet léptetni, de ehhez parancsnoki pontok kellenek. Viszont ezt akkor itt lenyomjuk, mint a bélyeget, és nyomatok még egy ilyen Magi-t. Ezzel már 4 van, és utána még 1, és akkor meg is vagyunk. És lehet egyébként a másik küldetést is sikerül végrehajtani, csak nem azt választottam. Jó, vannak különböző katonai műveletek, például ez az Overrun, ezzel itt ezt szépen le lehet rohanni, és szét lehet barmolni. És akkor most ezt meg fogjuk oldani, hogy múlt időbe tegyük. Egyébként lehetne vele haverkodni is, de a 170 influence pont az nagyon-nagyon sok. A következő város pedig szerintem valahol majd itt fogom megalapítani. Fölgyógyulunk, közelebb megyünk, és aztán támadunk is. Azért még ezt is, csak hogy érezd a törődést. Ha elkezdünk építeni egy világcsodát, akkor az 15 körön belül 15%-os növekményt fog jelenteni, illetve egy újabb policit is tudunk választani. Világcsoda. Ezt egyébként lehetne, de a piramist azt miért nem lehet? Ezt nem tudom. Ide viszont akkor lerakjuk a világcsodát, és a Settlers után már ez készülhet is, de előbb Settlers. Ugyanis ez is végeredményben azért területfoglaló játék, akárhogyan is nézzük. Most kitesszük, amink van, és aztán támadunk. Elegánsan lehet macerálni a scoutokat. Ja, ez csak így, hogy megkerüled, akkor ne így. Gyere így ide. Hát ez egál, de
akkor is túlerőben leszünk. Mennyi kell nekem? Még 7 kör maradt hátra, hogy ezt a Magi-os küldetést teljesítsük. Közben persze gyógyulnak is, de talán nem annyira érdekes. És sikerült elfoglalni, és akkor most választhatunk mindjárt, hogy mit szeretnénk. Valószínűleg a földdel fogom egyenlővé tenni ezt a települést. Ez sikerült, még egy Magi, ezáltal sikerült ezt a küldetést is megoldani, a Shining Swords-ot. És akkor innentől kezdve igazából gyógyuljatok föl, bár itt tuti, hogy veszíteni fogunk valamennyit. És elő is tudom léptetni. Mondjuk ez jó lesz a védekezésre. Egy kódex vagy 75 influence? Hát egy kódex, mert akkor már ezen az úton is el fogunk tudni indulni, és a Pax Imperatoria-nak a 2. számú pontja az az, hogy gyűjtsünk be 4 egységet. Ez mindjárt meg is fog történni. Settlers, drága Settlers. Hát ezek barátságosak, és ide javasolja alapítani az új várost. Itt van a föníciai Tyrosz vagy Tyre. Ezt majd itt diplomáciával fogjuk meghódítani. Azt mindjárt megmutatom, hogy hogyan. Ehhez kell 170 influence. Tudunk már masztabát építeni, és most már könyvtárat is. Fejlődjünk egy kicsit gyorsabban. Kelleni fog a tengerészet is, illetve a vitorlázás, mert ide alapítom a következő várost. Menjen vele, azért egy Magi legalább kísérje. 25 influence, illetve 25 kultúra, hogyha 2 könyvtárat építek. Jó, 25 influence jobban tetszik. Ja, és ez meg is valósult? Akkor okés. Akkor nincsen kérdésem. Miszticizmus, mert az kell ahhoz, hogy vallást alapítsunk. És ezek még mindig itt vannak. És egyet ki is nyírtak. De cuki vagy. A koordinált támadással, azzal hatékonyabban lehet írtani az ellent. Most próbáld meg őket begyűjteni. 4 emberkét kéne begyűjteni, tehát még 2, de lehet, hogy a Slinger az le fogja lőni őket. És őt még elő tudjuk léptetni. Ez azért lesz jó, mert azután is tudnak mozogni az egységek, hogy kicsomagoltuk őket. Hát ez az unpack, ez tulajdonképpen a kicsomagolást fogja jelenteni. Még egyet ide becsomizunk, és akkor jövünk vissza. És itt fogjuk megalapítani az új várost. Nem tudjuk megalapítani az új várost, mert ez a kis disznó, ez itt van. Plusz még innét is fenyegetnek, hogy minden szép és jó legyen, nem baj. Majd a Slingerrel bevédjük magunkat. Ezt itt kiverem. És akkor itt megpróbáljuk ezzel ezt lelőni. Na, néha mondjuk csinálni ilyen bugokat. Oké.
felfedeztük a vitorlázást, megalapítjuk az új várost, Dzsedet. Csak mutatom, hogy milyen szép amúgy a grafikája. Mindegyik jó lehet. Ide bányát lehet építeni, majd, hogyha a bányászatot felfedeztük, egyelőre akkor maradjunk a farmnál. Hol van a bányászat? Bányászat currency. De azt egyébként lehet, hogy már felfedeztük. Mindjárt kiderül. Bronzművesség, valutaváltás, mit tanácsol a játék? A földművességet nem, az írást. Akkor tanuljunk meg írni. Az a nagy armádia, vagy ármádia, azok mi vagyunk. Ó, ezt ne. Ezt nagyon ne. Ezért nagyon-nagyon dühös leszek, hogyha ezt itt elpusztítjátok. Ezért nagyon. Most még nem is tudok semmit se építeni, akkor ide megyek fenséges seregemmel. Na ez viszont egy bug, azt tuti. Hogy nem tudja lelőni őket. De jó. Csók a játékkészítőknek. Hát nem tudja. Pedig ezt elvileg kéne. Hogy le tudja lőni. Ájjaj. Azt a... Hát ez nagyon durva itt. Próbáljuk meg akkor gyógyulni, amennyit lehet. Ezt innét itt ki fogom intézni, az oké. Jó, most már ezt is sikerült. Akkor ezek szerint nem tudta két egységről ezt lelőni. Sétáljunk be ide. Gyógyulgassunk, és akkor mindjárt meglátjuk. Jöhet mindenképpen. Még tudás. Az elég durva. Az elég durva. Mert nem is tudom, mit csináljak ezzel úgy hirtelen. Na várjál. Ezt itt ki lehet intézni. Ez meg nagyon rossz állapotban van. Ezt inkább vegyük vissza. Utána majd egy masztabát is lehet építeni. Sőt, ez az, ami főként kéne. Talán még azt mondom, hogy még a világcsoda elé is lehetne ezt helyezni. Mert ez most annyira forró krumpli. Na, nagyon betámadtak. Pedig hát... semmi extra. Törvénykönyv mehet. Tudunk egy panteont választani. Ez ugye már a vallásnak az előszobája. Nagyon sok minden az oltáron múlik, hogyha oltárunk van, akkor az sok mindent tud adni a városnak. Ez az, ami talán kevésbé látványos, viszont hasznos, hogyha oltárunk van, akkor egy kultúrával, egy kajával, egy arannyal, boldogsággal, termelékenységgel és tudással is többet kapunk. És itt viszont egy máluszt el kell szenvedni, hát jó, akkor 50%-kal kevesebb boldogság. Igen, tudom, hogy ez az, ami fenyegetve érzi magát ez a település. Próbáljátok meg fölgyógyulni, sehova nem tudjuk elhelyezni a kódexet, mert ehhez meg könyvtár kéne. Menjetek ide-vissza. Ó, hogy az is... Hát ezt behúzták. Próbáljunk meg valami mást. Ez nagyon érzékeny veszteség. Próbáljunk meg ezekkel haverkodni, és akkor előbb-utóbb a miénk is lesz majd. Ez most nagyon-nagyon csúnya veszteség.
Azért kárpótoljuk magunkat annyival, hogy ezt itt megoldjuk, és ezeket is ki lehet egyébként pucolni. Viszont az a baj, hogy egyébként az alapot is kéne itt védeni. Ezzel meg visszamegyek. Lassan is gyógyultak, és még a földdel is egyenlővé tették a települést. Kulcs. Ez mekkora? Hát ezért bosszúm rettenetes lesz. Na csak megállj. Na csak megállj. Menjetek haza, illetve gyógyuljatok, mert ebből így nem leszünk előrébb. Meg azt is kiütötték. Most már megoldjuk. Hát köhögősen, de ez legalább sikerült. Nem gondoltam volna, hogy ennyire gyenguszok. És még jönnek. Azt a... Ez így mi? Ez így mi? Nem már! Most komolyan szopattok. Influence meg semmi. Viszont fölépült a fal. Ezt ki tudjuk ütni, itt lesz az ellenséges település. Most ütni, vágni kell, ahol érjük. És alig maradt katonánk. Ez az igazán kemény. Legalább aranyat szerezzünk. Hát ezek a barbárok egy kicsit túl erősre sikeredtek. Most mit mondjak? Jó, eddig még meg vagyunk, de nagyon kéne vigyázni ezekre az egységekre, mert ja, még itt van egy. Ó, ez nem feltétlenül volt jó ötlet, bár ő többet szívott, mint én. És minthogyha elkezdtek volna kereket oldani. Igen. Ha Medjaial Singular támadunk, parittyást, akkor az nagyon-nagyon meg tudja szívni. Jó, ez is múlt idő. Te inkább menj ide. És... ez jó lesz nekünk. 2 erőt kap pluszban minden egység. És még 3-at, mert meg tudtunk egyezni Himikóval. Nem. Az a baj, hogy ezt is ki fogják nyírni. De most minthogyha megálltak volna. Még 6 arany Machiavellitől. Az most nagyon-nagyon kell. Az a szerencsé, hogy fallal van körülvéve ez a település, de hát nem örülök neki, mert ez visszaveti a dolgokat. Itt 7 körön belül ők már barátságosak lesznek, tehát nem fognak támadni. 15 körön belül városállam már fejlődnek, és 22 körön belül a vazallusunk lesz.
de ezt egyébként meg lehet gyorsítani, hogyha van 100 darab influencünk, akkor meg lehet gyorsítani. Tehát lassan lehet meggyorsítani, ez a lényeg. Ezt itt mindenképpen ki tudtam ütni. És akkor még ennek is tudok bosszúságot okozni. Ez egy scout, az nem igazán lényeges. Hú. Ez talán nem árt, hogyha kicsit boldogabbak az emberkék. Az a szerencse, hogy bár sokan vannak, de nagyobb erőben vagyunk, jobb erőben vagyunk, mint ők. Ez az! Jó. És ezt is kiütöm neki a fenébe. Jó, alakul a dolog, de persze jobb lenne, hogyha teljesen fölgyógyulnátok. Oké, hát itt lesznek valahol. Akkor lehet, hogy jobb lenne az, hogyha errefele kezdenénk el terjeszkedni, vagy esetleg, hogyha ezekkel békében leszünk, akkor még egyszer megpróbálni majd itt a városalapítást. Azt hiszem, hogy a legrosszabbon már túl vagyunk, így. És a hadvezére is meghalt. És ezek csak független népek voltak amúgy. És itt még van egy, de ez le van gyengülve. Első világcsoda. Dur Sharrukin. Azért látom, hogy nem fognak ezek még minket itt békén hagyni. De most addig gyógyuljatok, szerezzetek valami erőt, amíg ezek itt a közelben nem jönnek, mert még fognak támadni. De most már... Az a jó, hogy ezeket ki lehet pucolni. Ijász! Ó, ja, és ez a Tyre. Aki, bár mindjárt barátok leszünk, de azért még támad, hozzáadunk 100 influence-t, innentől kezdve már elvileg nem fognak támadni, elvileg. Ez a retenúból jött. Ezt itt le tudjuk lőni. An eye for an eye, a tooth for a tooth. Most már Tyre barátságos város, 10 kör és vazallus állam lesz. Hú, azt mondja, hogy... Hát ez nagyon jó kérdés, hogy mit válasszunk. Oké, legyen ez az Arrival of Happy. Happy megérkezése. És most tudunk kereskedelmi utat létesíteni. Vagy errefele megyünk, vagy errefele. Szerintem jobb, hogyha errefele megyünk. Ez persze nem olyan egyszerű, mert úgy van, hogy ide be tudjuk küldeni, de van egy maximum, amit lehet kereskedő utakban az adott néppel, hogyha az nem megy, akkor onnantól kezdve fejleszteni kell a kereskedelmi kapcsolatokat, ami természetesen külön influence pontokba fog kerülni.
De most már kezdjetek el gyógyulni. Úgy mindannyian. És akkor szerintem még egyszer meg fogunk próbálkozni itt majd a városalapítással. A Masztabánk mindjárt készen van, és az oltár, az nagyon fontos lenne, egy oltár, illetve még egy Slinger, mert ez jó szolgálatot tett. Menjünk akkor sorban, tehát Settlers, és utána oltár. Az oltárt az lényegében bárhová le lehet rakni, akár mondjuk ide is. A legjobban itt vagy itt érvényesül, menjünk ide, talán itt lesz a legjobb. Sikerült kifejleszteni a valutát is. Navigation talán még nem kell. Currency, hát jó lenne egyébként még egy kódexet szerezni, de legyen most a földművelés, annak már úgyis ideje van, és 28%-át már teljesítettük. Így. Ezt kell itt megnyomni, és akkor tudunk kereskedelmi utat létesíteni. Ez se feltétlenül legegyszerűbb, mindegy. Takarodj. Most ide megyünk, és akkor újra alapítjuk itt ezt a várost. Mert itt ez már majd barátságos lesz velünk. Mi kéne nekünk? Könyvtár az mindenképpen ide. A város szívébe. Na, próbáljunk meg kikémlelni valamerre. Itt van a Scout, ami elég érdekes, hogy mindenfajta hajózási ismeretek nélkül ilyen messzire eljutott, de nem baj. És szerintem innét jönnek majd az ellenséges egységek. Ez a retenú, ez valószínűleg, hogy itt lesz. Menjél ide. Ők már barátságosak, és elég erős, masszív hadseregünk van. Sikerült az első kereskedő utat megszerezzünk, ezzel pedig a mirhát is megszereztük. Az fontos, hogy csak városokban lehet ilyeneket elhelyezni, ez az első ilyen erőforrásunk. A lámák azok már eleve megvoltak, és még most megszereztük a mirhát, ezzel 10%-kal több tudományt fogunk termelni, ez a város. Ez bármikor egyébként ki is lehet vonni, hogyha akarjuk, és még 2 tudunk ide majd elhelyezni. Ezek az erőforrások majd a középkorban, illetve a felfedezések korában, illetve a modern korban lesznek sokkal hangsúlyosabbak. Amikor már gyárakat lehet alapítani, akkor aztán pláne. Aha. Tehát itt vagy, te kis disznó. Ezt le kéne nekünk nyomni, mert ezeknek már archerjük van. Illetve ami nekünk még a feladatunk, hogy így gyűjtsük be az összes egységet egy hadvezér alá. Hát nem biztos, hogy ezt te jól csináltad itten. Nem baj, akkor betámadlak. Csak úgy pusztán szeretetből. És úgy tűnik, hogy 5 kör és vazallus államunk lesz. Tyrosz. Machiavellival amúgy is elég jobban vagyunk, inkább ezzel a Trunk-Trekkel kéne jobban lenni. Semleges a viszonyunk.
Igen, mert túlságosan közel terjeszkedtünk hozzá, de hát ez a fővárosunk, hé! Na nem baj. Ide kéne visszamennetek, és akkor meg tudjuk oldani ezt a küldetést is. Egyet már begyűjtöttem, és a többit is mindjárt be fogom gyűjteni. Ez igazából most csak egy ilyen formalitás, bár a vezér által, hadvezér által azért kétségtelen erősebbek lesznek. Megtámadták a felderítőt, próbálja meg eliszkolni, aztán majd meglátjuk, ez milyen sikerrel lesz. Gyűjtse be még 2, és hogyha ide megy a parittyás, akkor még őt is be tudod gyűjteni majd a következő körben. Specialistát lehet hozzáadni valamely kerülethez, sok mindent nem kell ezzel magyarázni, itt lehet látni, hogy milyen előnyöket lehet vele elérni. Például berakjuk ide, és akkor újra alapítjuk a várost. Hát igazából ez itt simán befoglalható lenne, úgyhogy szerintem még egy settlers, azt nyomatok, annál is inkább, mert egyébként 3 darab ilyen város lehet összesen alapítani, 3 darab településünk lesz. Jó. Ezt még itt be kéne gyűjteni valahogy. Itt te most maradhatsz, gyógyulgassál. Picit mennyi arrébb, fenség. Ezek itt mind gyógyulhatnak. És 3 kör, és a vazallusunk lesz Tyrosz. Sikerült elérni a Pax Imperatoriának a 2. fokozatát, és most már a 3. fokozat fog következni. Kell építenünk egy ostromegységet, illetve el kell foglalnunk az ellenséges települést. Ez lehet város is, vagy akár ez a retenú, aki itt minket macerált, őt is meg lehet próbálni. Most viszont újra alapítjuk ezt a várost, főként azért, mert Tyrosz, vagy Tyr már békés, ez viszont menjen vissza, valahonnét bekapta a támadást, és nem szeretnék még egy hadvezért veszíteni. Egyet már így is elveszítettünk. A kerékkel tudunk majd ostromfegyvereket építeni, a bronzművességgel fejlettebb Medjait, illetve lehet a valutaváltó 2-t is kifejleszteni. Hát ugye ez is egy olyan dolog, hogy ilyen 1/2, ez nem feltétlenül segít abban, hogy az ember magáénak érezze a dolgot, de azért érti azt, hogy ez egy magasabb fokozata ugyanannak a technológiának, de nem alaptechnológia. Na. Újra alapítjuk a város, de már Akhetaten néven. Akhetaten. Oké. És itt majd a tenger irányába is lehet terjeszkedni. Pénzt, hozd a pénzt, Machiavelli. Nekünk annó egyébként el kellett olvasni Töri Fakultáción a Fejedelem című könyvet, meg a Mandragórát is egyébként. Nos, itt van egy suzerain bónusz, ami azt jelenti, hogy a vazallus állam által, már pedig most már ugye Tyrosz, a mi vazallasunk, itt meg is jelent a képem, lehet választani egy előnyt. Vagy egy egyedi épületet, vagy azt, hogy mondjuk egyel több aranyat kapok minden vazallus után, vagy 5%-kal több aranyat kapok. Nekem ez az egyedi épület tetszik, ez az empórium, innentől kezdve, amíg
velük jóba vagyunk, illetve amíg őket le nem nyomják, addig lehet ezt a bónuszt használni, vagyis építeni ilyen empóriumot. És természetesen szabad bejáráson van ide is a területükre, valamint lehet elősegíteni azt, hogy növekedjen a város, ami azt jelenti, hogy nekem is több kajám lesz abból, lehetséges az is, hogy átveszem az uralmat az egységek fölött, illetve lehetséges az is, hogy kifejezetten ennek a városállamnak egy katonai egységet fogok majd készíteni. Tehát például mondjuk ezt meg tudnám csinálni, sajnos csak szárazföldi egységekkel, hogy 60 influence ellenében átveszem a felderítőjét. Most szerintem erre nem lesz szükség. Érdekes egyébként, hogy magát az Archert azt viszont nem tudom átvenni. Elvileg ezek a föníciaiak, de erre nem mernék megesküdni. Remélhetőleg, hogy azok nem ellenségesek, de szerintem a szövetségeseink. Pajzsamozó templom vált elérhetővé, és egy kulturális hozzájárulási pontot is kaptunk. Oké, és következő. Ez jó. Egyel több települést tudunk alapítani sok más előny mellett, és 5-tel több arany is jön a palotába. Ezt az egy kulturális pontot el tudjuk használni, egyelőre csak erre. De ez is jó. Hát a rankingzet most nem nézem meg, mert szerintem eléggé hátul kullogunk, de ki tudja persze. Megvan az oltár, illetve akkor tudunk ilyen empóriumot építeni, mondjuk akár ide, és hát vegyük előrébb a Settlers-öt, Ornat, vagy legyen inkább egy kereskedőnk, mert akkor megpróbálunk ezzel a trunk trackkel is jóban lenni, amennyire ez lehetséges. Na, itt vannak az ellenséges egységek. Akkor most erre mind rámegyünk, mert itt lesz valahol ez a retenú nevezetű borzalom, akik az előbb olyan nagyon megtámadtak minket. Kis természeti katasztrófa, mert egyébként azok is vannak a játékban. Poff. Nesze szívem. Új civilizáció, Ashoka. Hát ez szeret hódítani, úgyhogy ezzel sem ártana jóban lenni. Próbáljunk meg egy ilyen open borders tolni vele. Mindenkivel úgyse lehet jóban lenni. A jó doktor Mauria Indiában vagy 3-mal több lesz az egységek támadó ereje, viszont 2-vel kevesebb, amikor védekeznek, vagy 25 tudományt nyerünk. Watch the drills. Nézzük, és ezzel ez a rész, ez le is zárult. Új küldetés kell majd, hogy jöjjön. Itt van retenú. Na, ezt most földdel fogjuk egyenlővé tenni, vagy akár egyébként lehetne vele haverkodni is, csak a sok idő. Most a közben tudom támadni. Ez nagyon jó lenne. A bosszú az nem késhet. Végre egy tengeri terület. Akarok-e világcsodát építeni? Hát végül is, előbb-utóbb úgyis kelleni fog majd, de most inkább a kultúrát választanám. Ez jó lesz, 2-vel több influence, ez kell. És ott is lett volna még egy világcsoda boost. Ide mondjuk azért nem ártana valami alapvédelmet fölhúzni. Mi a helyzet a kereskedőmmel? Remélem nem csapták szét.
nincsen hely, hogy kipakoljam az egységeket. Na most itt van ez a koordinált támadás, ez azért jó, mert akkor egyszerre lehet neki menni. Így mindenkinek is. És még lehet, hogy így is veszíteni fogunk, de lehet, hogy sikerül a földdel egyenlővé tenni. Őkelmét, minor defeat, akkor azt nem, illetve van még ez, hogy egy ilyen ideiglenes barikádot építsenek, de szerintem ez így jobb lesz. Még úgy is, hogy ez megsemmisült, ki fogom tudni intézni. Jó, ezt hagyjuk itt békén, te itt el leszel magadnak. Van-e világcsodánk? Ó, van, bizony van. A függőkert. A függőkert az nagyon-nagyon szép ide. Hát szépen ezt a rettenút elfoglaljuk. Még nem, de hamarosan. A pénzt választjuk. A kerék 2 az megint egy kódexet jelentene, csak nincsen hova helyezni. Könyvtárat kéne építeni majd. És idáig lehet eljutni, ez a Future Tech, ez megint ilyen hülyén hangzik, hogyha az adott korszakból minden technológiát sikerült kifejlesztened, akkor utána már a Future Tech fog következni, ami egyéb boostot fog jelenteni. Jó, a Magi 2 meg az Archer az mindenképpen kelleni fog, úgyhogy ez nem is kérdés szerintem, hogy mit fogunk választani, viszont rettenül szeretném a földdel egyenlővé tenni. Igen. Na már csak ezért is, jó. Pakoljuk ki az egységeket, és támadjunk. Így. És van, rettenú volt, nincs. Behold, thou image of gold. Thou Sikerült elérni egy ilyen küldetést. Ez valószínűleg az, hogy az ellenséges falut ezt tisztítsuk el. És akkor most már tulajdonképpen ezeknek a maradékát is. És viszont itt van még ez a Divodurum, ez már egy másik falucska. Mit szeretnénk? Egy kulturális hozzájárulási pontot, vagy egy gazdaságit? Gazdaságig még úgyse volt, úgyhogy jöhet akkor a gazdasági hozzájárulási pont. Jó ötlet is volt, mert hogy pénzt fogunk vele szerezni, a pénz pedig mindig jól jön. Törvénykönyv 2 a kulturális fejlődést jelenti, de valószínűleg, hogy maradjunk inkább a polgárságnál. Újabb settlers, hova helyezzük el? Trunktekernek nagyon nem örülne, hogyha ide helyeznénk el, de valahogy nagyon más megoldás nincsen. Itt ezzel az a baj, hogy ugyan gazdag lenne különböző dolgokban, de áradás veszélyes, plusz még Machiavelli sem örülne neki, hogyha ide helyeznénk. Itt az árvíznek fokozottabban ki van téve. Ha viszont ide helyezem, akkor konfliktusba fogok kerülni Trunktrekkel. Elég nehéz erről dönteni, ráadásul neki már ugye 3 települése van. Nézzük csak, itt agyagot tudnék szerezni, itt jó kis borocskát, ide abszolút nem lehet, mert nincsen a közelben ivóvíz, itt lehet, de nagyon közel van. Hova tudom még? Hát még ide. Hát még ide. És itt van ez az Öfanutu, ami egyelőre barátságos, ellenséges, vagy piros kerettel jelenik meg. Ez egy baromi jó kérdés, hogy hova.
Na akkor, ha már erre kattintottam, akkor menjünk erre, és próbáljunk meg itt valamit érvényesülni. Egyébként ez számomra érthetetlen, hogy itt miért áradásveszélyes a dolog, mikor nincsen a közelben. Ja, de folyó az van a közelben. Oké, akkor az más történet. Na, meglátjuk. Már itt vagyunk. Ennél a nőnél. Hova lehetne őt elküldeni? Ide már egyszer elküldtelek. Akkor itt mi is van? Ja, itt vagy. Csak megérkezett. Egy gazdasági pontot kaptunk, és 2 darab ilyen sejmet, 2 darab sejmet kaptunk, viszont ezt nem lehet városba elhelyezni, ezt csak citybe lehet elhelyezni, ahhoz pedig, hogy ebből az Akhatepemből city legyen, ahhoz 550 arany kéne. Jó. Ami biztos, hogy kell nekünk majd egy ostromegység, mert ez nekünk feladatunk. Itt már készítjük a függőkertet, és az a baj egyébként, hogy az előbb meg el is sikerült foglalni ezt a ellenséges települést, csak hát aztán úgy tűnik, hogy akkor ez nem úgy számított. 2 kereskedelmi utunk van, akkor ez így jöhet is. Menjetek vissza. És igen, ezek egyértelműen ellenségesek. Na, ezeket kéne itt megbékíteni. Igazából az a jó, hogyha minél több ilyet megbékítünk. Slinger. Hát itt nem fog tudni keresztül lőni a hegyen, ne szórakozzunk. Majd a Magi elintézi. Ez itt Trunktrek. Jó, őt tényleg nem kéne fölidegesíteni. Szerintem összepakolásszuk őket, és akkor vissza is mehettek. Hát jó. Most akkor per atomot itt alapítottuk meg. 20-szal kevesebb most a reputációnk Machiavellinál, de még így is nagyon kedvel minket, hogy belefér a dolog. Oké, a diplomata hozzájárulási pontok azok fontosabbak, és rögtön meg is szereztük a sejmet. Szóval azért akartam ide építkezni, mert hogy itt sok nyersanyag van. És már nem is tudjuk ezt sehova se elhelyezni, mert ugye csak városba tudnánk elhelyezni. Ha itt be tudunk szerezni 550 aranyat, akkor Akhatetent várossá lehet fejleszteni, és akkor működhet ez a dolog. Valamint, hogyha vannak a nyersanyagok közül tevék, akkor azok 2-vel tudják megnövelni az elhelyezhető nyersanyagok számát. Tehát van, amivel lehet ügyeskedni. De mondom, egyébként szerintem a korábbi civekhez képest bonyolultabb. A játék mindenképpen összetettebb mechanikák vannak, itt pedig valami félelmetes hadserege van ennek a tyúknak, meg az a szerencsé, hogy most kedvel minket. Igen, ezért nem is akartam ide települni, mert hát abból csak a baj lett volna. He heard these horrors. Valaki megépítette Theodorik mauzóleumát, az mondjuk minket nem annyira érdekel, 10 kör és van függőkertünk. Ha nem építi meg valaki más. Machiavellivel szövetségesek vagyunk. A szövetségnek egyetlen egy problémája van, hogyha ő valaki mást megtámad, és mi nem állunk mellé, akkor automatikusan vége van. Tehát most ezt eléggé beszigorították a korábbiakhoz képest. Ha eláruljuk a szövetséget, az olyan, mintha nem is lenne, és igen, hát pontosan ezért akartál te szövetséges lenni, hogy meg tud támadni ezt a nénit, Himikót.
tudod mit? Támad meg Himikót, és intézzétek el egymás között a dolgot. Ez nekem itt nagyon kéne. Ami elvileg már majd meg lesz. A sókával sem árt jóban lenni. És... hát így Himikóra már nem maradt. Craft. Az a baj, hogy alig tudok valahova terjeszkedni, és ez tényleg probléma. Viszont most már föl tudom fejleszteni a Magi-okat, és valószínűleg, hogy a Slingeröket is. Itt a Slinger, ezt föl lehet fejleszteni Archerré. Ugye, hogy most egy koordinált támadást kéne ide lőni. És hol a ballista? Hát, ha még az is tud valamit kezdeni itt. De lehet, hogy nem is kell, mert megoldottuk okosba előbb. Hát, hogyha most kezdett el dolgozni a függőkerten, és mi már 6 körre vagyunk ettől, akkor ezt mi fogjuk előbb megépíteni. Én azt gyanítom. Ha csak nincsen valamilyen olyan specialistája, ami segíthetne a gyorsabb építkezésben. Reméljük nincsen. Per Atummal pedig Machiavelli kereskedő útvonalat épített. Igen, 30-at levont azért, mert hogy a szövetséget kvázi elárultuk, illetve nem mentünk bele a játékba. Ezek szerintem nem ellenségesek, de ebben nem vagyok biztosak. Amúgy egyébként hajót is kéne építeni, csak itt konkrétan semmit nem tudunk építeni, mert hát ez is egy csúnyassága. Csak akkor tudsz építkezni a városban, amennyiben várossá konvertálod. Tehát településen simán nem lehet építkezni, csak megvásárolni a dolgokat. Nem a legjobb dolog. Szerintem. És nagyon nem is tudok mit kezdeni az egységekkel, mert igazából terjeszkedni kéne, meg fejlődni a magunk békés útján. Annyit mondjuk meg lehet tenni, hogy előrébb fogunk jutni valamivel. Na, szerintem nem fogok én ebbe belemenni. Vagy belemenjek? Tudod mit? Belemegyek, úgyis Himiko ellen hadat üzensz, bevállalom, rendben van, legyen. Itt látszik, hogy hogyan tudjuk magunkat támogatni, illetve mennyivel állok jobban, mint ő. Egyelőre ezt tudjuk megtenni az ügy érdekében. Az a baj, hogy így tuti, hogy ránk fognak támadni, illetve rosszabb esetben mások is. Rosszabb esetben. Oké, ezt elfogadjuk. Erősítsük Machiavellivel a kapcsolatokat, hogyha már ez így alakult, hogy most elvileg háborúban állunk. És ezt itt föl is lehetne mindegyiket fejleszteni. Nem fogom most még fölfejleszteni, mert most arra gyúrnék, hogy itt ezt tudjam fölfejleszteni. És akkor végre érdemben tudjunk mit csinálni. Összekötődött a birodalom. Meg majd mindjárt itt is. Viszont ezt a Per Atumot, ezt talán be kéne védeni. Hol van ez a Himiko? Ja, erre van. Hát az... Igazából ez csak ilyen névleges támogatás, mert ez annyira messze van, hogy én ide, hát nem hiszem, hogy el fogok jutni, meg igazából minek is. Annyi, hogy itt valami védelmet azért biztosítsunk. Ho-ho-ho-ho! Sikerült a második világcsodát fölépítenünk, ezzel pedig egy kulturális pontot értünk el, sok mindent, örökségpont, attribútumpont, illetve diplomatik hozzájárulási pont. Fragrance pervades the walkways. Streams of water as numerous as the stars of heaven flow. Végre valami sikerélmény. Oké, na akkor költekezzünk 25%-kal több
lesz a Settlersöknek a termelése, 25%-kal gyorsabban fognak termelődni. A Necropolis-t úgy tudjuk létrehozni, hogyha masztaba és balzsamozó is van ugyanabban a kerületben. Hol van a masztabánk? Ez ugye nem mindegy, itt a masztabánk, tehát akkor nekünk ide kell tenni, tök nem mindegy, hogy hova tesszük, mert különben nem lesz nekünk Necropolisunk. Most már lehet piacot is építeni, villát, monumentumot, kerteket, fürdőt például, de ami nekünk nagyon fontos lenne, megpróbáljuk ezt a Petrát. Hát mondjuk ez a bánya helyére építettem a Petrát, na jó, nem baj. Ez a Tiwanaku falu, amely viszont barátságos velünk. Kéne nekem még ide építkezni, ti most maradjatok a kicsi feneketeken, és akkor megyünk tovább nagy erőkkel. Na most már mindjárt ott vagyunk, hogy kezdődik a krízis az ókorban. Wei-Yang palotát meg tudjuk majd építeni, nem annyira érdekes. Most annyira nem akarok én veled haverkodni, most legyen neked elég az, hogy így kiálltam melletted. Hát igen, tehát így tulajdonképpen 82 pont az elég jó. Na nézzük, irodalom, fú, mennyi minden van. Talán a taktika lenne a legegyszerűbb, mert az a leggyorsabban kifejleszthető. Ja, és még nincsen vallásunk. A miszticizmus 2 is jó egyébként. Mondjuk rámentem a kereskedelemre, tehát ez is jó lenne. Ez 3 kör, az tényleg nagyon gyorsan megvan, úgyhogy inkább azt fogom akkor választani. Itt ővele lehet majd haverkodni, de 170 influence. Matematika. Több minden van megint. Az jó, mert hogy ezzel meg hidakat lehet majd létrehozni. A selymutat azt viszont elég egyszerűen el fogjuk tudni érni, ennyi tulajdonképpen a dolog, és már a harmadik Sejem út küldetést is teljesítettük. Itt lehet egyébként ránézni, hogy hol tartunk most. Nem olyan rossz, de még mindegyiknél csak a kezdeti pont. Ide, hogyha elérünk, akkor jön el az aranykor. És nem mondanám, hogy olyan nagyon hasítunk, nem vagyunk olyan rosszak, de nem is mondanám jónak ezt. Egyedül ebben vezetünk a világ csodákban, viszont ez se rossz. A Pax Imperatoriában, hát ott még abszolút nem, mert ott még ugye ezt a részküldetést kéne végrehajtani, hogy elfoglalni egy ellenséges. Oké, 2. számú miszticizmus pipa. 2. számú diszciplína, ezzel meg lehetne csinálni a Gate of All Nations. Nekem az az érzésem, hogy kelleni fog ez a minden nemzetek kapuja, mert ha háborúzunk, akkor eleve előnyben fogunk indulni. Úgyis benne vagyunk ebben a világcsoda építésében, és ez nekem most tetszik, mert ezzel elő tudunk érni versenyelőnyt, csak előbb még elérem a Necropolis-t. Most inkább spórolnék arra, hogy majd még egy vazallus államot szerezzek. Hol van ez a Tiwanaku? Ezt kéne megtalálni. Na, toljunk egy scoutot, mert föl akarom fedezni itt a déli részt. Hát jó. A Trunktrekkel is szövetségben. Az már azért úgy 3 szövetséget fog jelenteni, de szinte biztos vagyok, hogy te is meg akarsz valakit támadni. Na, ez pont jól lesz. 15%-kal lehet növelni a világcsodának az építési sebességét, és még ezt is be tudom rakni. Kultúrában nem vagyunk túl erősek. Megvan a Necropolis, mindjárt. Illetve a 2. számú diszciplína is. Itt sikerült elvileg elérni a Necropolis-t.
a Petra pedig épült 16 kör. Ez jó. Tehát Asóka a világhódító, igen, ő valóban egy világhódító volt, tehát lehet őt támogatni abban, hogy megszervezze ezt a helyi fesztivált, hogy támogatom, ugye meghívott a helyi fesztiválra, elfogadom. Ha elfogadom, akkor 2-vel több influencert kapok, hát természetesen elfogadom a becses meghívást. Mondjuk egyébként ez nem Crusader Kings, tehát így nem kell így ezzel szórakozni. Trunkteket viszont nem fogom abban támogatni, hogy Asókának neki menjen. Jóban vagyunk így is, és hát Himikóval akár már egyébként lassan békét is tudnánk kötni. Abszolút egy ilyen fehér békéről van szó, tehát 3 városa van, nem kell nekünk itt háborúskodni, és ennyi. Tehát így már azért jól ki lehet ebből a dologból farolni tulajdonképpen. Ezt viszont el fogom fogadni, igen, és közben most már föl tudom ezt fejleszteni várossá, és csak 450 pénz, na innentől kezdve lehet építkezni. Lényegében akármi, de ami nekem kéne, az, hogy végre a tengerekre is kijussunk. Nem azért, mert olyan nagyon sok érdekesség lenne ott, de a tengereken túl viszont a középkorban ott majd azért lesznek érdekes dolgok. És innentől kezdve ezt is el tudom ide helyezni, mert hogy most már városi rangra emeltük Akatent, és majd per Atumnál is meg fogjuk tudni ezt csinálni. Most a maradék pénzből még azért egy archert nyomatok, csak már ugye egyre drágább, mert hát 800 pénz. Én szeretnék bemenni a te területedre, és be is mehetek még 5 körön keresztül. Akkor nézzük meg, mi van erre. Ó, szövetséget lehet kötni Asókával, a világhódítóval. Nem, és ezt el is halasztanám, ezt a dolgot, de nem lehet. Nem fogom azt mondani, hogy szövetségbe kerüljünk, mert ha szövetségbe kerülünk, akkor automatikusan meg kell ezt a nőt itten támadni. Ha meg kell ezt a nőt itten támadni, ezek elég sokan vannak itt, tehát az biztos, hogy nem lesz jó ötlet. Most ez így csak a megérzéseim ezt mondják. Elkezdte Machiavelli is ezt a Petrát megcsinálni, hát most vagy hamarabb tudjuk ezt megcsinálni, vagy később. Ez jó. Mondjuk ezzel ő is gyorsabban fogja készíteni a dolgait, meglátjuk, versenyben vagyunk. Ez is jó lehet, szerintem matematika. Mert hogy matematika és akadémia kell, tehát föl kell fedezni a matematikát, illetve föl kell építeni az akadémiát. Oponeán valakit kinyírtak. Nem tudom, hogy kicsoda, de valaki múlt időbe raktak Oponeánt. Nézzük csak meg. Asóka vezeti ezt a dolgot. Hát, ez az örökségpont, ez még elég. De, na jó, de mondjuk 2 örökségpontjuk van, tehát az 1-jel szemben a 2 az nem olyan nagyon sok. Oké. Na. Ám legyen. Oké. Mit akarok én? Még egyelőre azt szeretném, hogy ezekkel végre tudjak haverkodni, és ahhoz kell a 170 pont. Igen, ezt meg akarom szerezni, ezt az ő Funautut. Ó, a mindenedet! Nem, valaki megépítette a Petrát, de nem Machiavelli volt, úgyhogy mind a ketten hoppon maradtunk. De nagyon jó. De még milyen jó. Viszont
itt tudunk egy ilyen great person-t is, de akkor nyomassuk előbb ezt a Gate of All Nations-t, és ez azt hiszem az, amit úgy mindenki meg tud építeni amúgy. Ezzel hatékonyabban fogjuk tudni kitermelni az agyagot, és van gályánk. Ezzel elvileg nem tudunk kimenni a nyílt vizekre, legalábbis eredetileg úgy nézett ki, mert hogy az károsítja ő nagyságát, vagy ő urasságát, de majd a középkorban lehet ezeket a technológiákat kifejleszteni. Any kind of film. Some horror, maybe, or thriller. Machiavelli elérte az egyik fokozatot ebből a Great Library-ből, elég jól áll ez az ember, nem baj, még egy helyi fesztivál, menjünk még délebbre, nézzük meg mi van itt. Öfanutuval elkezdtünk haverkodni, és más nem haverkodik vele, hát 29 kör, mire a vazallusunk lesz, az nem most lesz, de legalább elindultunk az úton. Most pedig meg már egyre több pénzünk is van, utána jöhet ez a Tiati, ez a Great Person, majd meglátjuk, mit tudunk vele kezdeni. Egy merchant, és a továbbiak például egy ilyen, egy fürdő, a tudománynak egy kert, amfiteátrum is esetleg jöhet, és az Ancient Walls, hát ez úgy néz ki, hogy ezeket kerületenként lehet megépíteni, és akkor egy helyet elfoglalnak az adott kerületből. A többit pedig megvásároljuk majd pénzért. Illetve még rámegyünk arra, hogy ez is várossá tudjon fejlődni, ez a Per Atum. Lassan, de biztosan elkezdünk fejlődni. Nekem azért még 2 településre lenne igényem. Például mondjuk akár itt is. Menj egy Settlers-t megvenni? Nem tudjuk, nem baj. A Gate of All Nations az fölépül, és az már a 3. világcsoda lesz. No man is foolish enough to desire war over peace. Yes, I know it. For in peace, And thank you very much. sons bury fathers. Italian are really But in good war, at this. fathers bury Compliment, sons. I guess. How do you like Gate of All Nations? After It is the a good support for the war. escape. Pénz, vagy katonai erő. Pénz. Nem volt őszinte a mosolya, hogy public life, ezzel lehet majd jósdát építeni. Hát mondjuk már, ha rámentünk erre a világcsoda vonalra, akkor ez egyébként nekem tetszik. Political quantity, csináljunk 4 ilyen diplomáciai akciót. Hát csináljunk. Azt mondja, egy lenne ezt fejleszteni. Lehet ilyen cultural exchange is. Ez már egynek megfelel. Akkor itt is tudok majd, hogyha lesz. Ezek az endeavors-ök, ezek a műveletek, ezek különböző szövetségeket fognak jelenteni, a szövetség erősítés, ezek pedig a különböző műveletek, de lehet szankcionálni, illetve lehet akár kémkedni is utána. Például ezután, a nő után lehetne kémkedni akár. Mit építsünk ide? Szerintem az oltár az jó, mert az úgy egységesen fog itt boostolni mindent. Is. Itt vannak a kis ellenséges egységek, ezt le lehet majd lőni esetleg. Ti vagytok a Divodurumnak az
egységei, itt már Asóka, illetve ja, ez a Guttuida, ez pedig Asókának a vazallusa. Jó, az a lényeg, hogy kedvel minket. Na, mit tudunk kezdeni ezzel? Rámegyünk egy olyan épületre és világcsodára, aminek van ilyen helye, tehát a kódexnek helye, és akkor egy egyéb boostot fog majd jelenteni, tehát például mondjuk majd itt, de ez csak következő körben. Nézzük meg, most tudjuk aktiválni, és ez 3-mal több tudást fog jelenteni. Ó, viszont Milestone, ez jó, ez tetszik. Újabb örökségpontokat kaptunk. Na, akkor ennek örömére leverem ezt itt, mint vakapóra, csak az a baj, hogy még 2 másik is van, meg még Slinger is. Nem baj. Majd valahogy ezt is megoldjuk. Hát így most mind a ketten megsemmisültünk. Nem baj, ebből is tanulunk. Most már egyre jobban jönnek a különböző dolgok itt. Egy világcsodát még lehetne tolni. Emilbel ide, és akkor ez viszont kerüljön a legelőre. Úgy legelőre, hogy még megépítjük a kereskedőt, és akkor utána ezt lehet is nyomni. Na, kezdődik a krízis. A krízis az azt fogja jelenteni, hogy 2 darab ilyen krízis policyt kell majd elhelyezni. Ezek értelemszerűen máluszok lesznek, 70%-ánál vagyunk a korszaknak, ez ahogyan egyre előbbre megyünk, úgy lesz egyre rosszabb. Ezt azért találták ki a készítők, hogy ne legyen unalmas a korszak második felében se játszani, a korszak első felében, illetve első 2/3-ában, 70%-ában képbe jössz az új játékmechanikákról, már amennyire sikerül képbe jönni. Én most harmadszorra vagy negyedszerre játszom, és még messze nem mondanám, hogy teljesen képbe jöttem volna belőle, és akkor utána pedig lehet ezekkel a krízisekkel szenvedni. Különböző dolgokat lehet elszenvedni. Például 3-mal kevesebb, és 2-t választanod kell. Tehát ez a szívás benne. Azt mondja, hogy ezt mindenképpen választani fogom, 1-jel kevesebb influencet kapunk minden egyes település után, amit megalapítottunk, és 3-mal kevesebb boldogságot fogunk kapni minden egyes település után, amit nem alapítottunk meg. Lefordítva ezt a számok nyelvére. Mivel 3 települést alapítottunk meg, ez -3 influencet fog jelenteni, és mivel 2 települést nem alapítottunk meg, ez -6 boldogságot fog jelenteni. Még mindig jobb, mint hogyha ezt választottuk volna, mert szerintem van olyan településünk, amely 9 kockánál, vagy 9 hatszögnél messzebb van a palotánktól. Jó, és hát ezt nem lehet elkerülni, de egyébként ezeket lehet cserélgetni. Lehet, hogy még azt is megpróbálnám, hogy mondjuk ezt kicserélem, na nézzük csak. Akkor nem történt semmi. Jó, akkor nincsen olyan, ami 9 egységgel messzebb van. Akkor ez ezért tud jó lenni, mert ki lehet olyan szempontból játszani a kríziseket, hogy van, amikor fölveszed azt az adott máluszt, de mivel a feltétel az nem teljesül, azzal kapcsolatosan ezért nem szenveded el azt a veszteséget. Itt az influence pontoknál szenvedtünk veszteséget. Mert hogy ugye 3 települést alapítottunk meg, az fixel 3-mal kevesebb. Nézzünk meg, hogy mit fog ez jelenteni. Most már egyébként azt is látjuk, hogy nekünk mit fog jelenteni ez a dolog. Próbáljuk meg ide elküldeni a kereskedőt, ez eléggé közel van, úgyis ez egy baráti állam, és ez pedig itt halad, viszont ő is elkezdett haladni, felé viszont még messze van a Mississippi
hölgy ettől, hogy ezt elérje, és szerintem majd meg fogom egy kicsit influencer támogatni, hogy én legyek az első. Jó, hát ahhoz képest, ahogyan indultunk, ahhoz képest nem is rossz ez a dolog, de azért Asóka ide be is vette magát, ő nem volt szégyellős, azt mondta, hogy akkor hajrá. Jó, akkor lehet, hogy nekem sem kéne ennyire szégyellősnek lenni. Alapítok én is még egy város, mondjuk ide. Tudom, hogy nem fog tetszeni, viszont eléggé jól állunk. 70-es a reputációnk. Még úgyis megír, hogy egyel kevesebb influencünk van. Jó, most ezt itt megtámogatjuk, innentől kezdve már csak 2 kör, és barátok vagyunk. Ezzel viszont minden influence pont eltűnt a süllyesztőbe. Jó. Na. Trosszal megvan. Ezáltal megszereztük a kaolint. Ide tudom neked még berakni. Ez olyan nagyon rossz. Ha 7 ilyen helyet tudunk kioldani, akkor az már azt fogja jelenteni, hogy megvan a következő fokozat. Lehet, hogy föltölteni talán nem kell. Ja, és vannak ilyenek is, amiket nem kell elhelyezni a városba, tehát 2 fajtája van. Vannak a birodalmi, illetve a kincses erőforrások, ezeket nem kell elhelyezni a városba, hanem ezek az egész birodalomra vonatkoznak, illetve vannak ezek, amiket csak a városon belül kell elhelyezni, és ezek pedig azok, amiket csak városba tudsz rakni, és az adott városnak a tulajdonságát boostolják. Hoppá! Egyel kevesebb influence, de nem érdekes. Viszont védjük be rögtön. Védjük be rögtön. 900 pénz lesz ezt majd fölfejleszteni, az se kevés. 10-zel lett rosszabb a viszonyunk vele, nem baj. Igen, 10-zel. Az nem olyan nagyon durva. Ide megyek a harci szekérrel, Mr. Chariottal. Megvan a matematika, az akadémiára kéne rámenni, illetve az Emil Belt már építjük. Akadémia, na ez itt Jolly Joker lesz. 9 tudománypontot fog adni, és 2 kulturális pontot. Ezt nem tudjuk, hogy mit jelent, valamit kiválasztottam. Nem is érdekes. Technológia, matematika 2, de nem tudom, hogy hova tudok kódexet elhelyezni, pedig az is jó lenne. Csak ezt javasolja, illetve a navigációt. Jó. Mi legyen a következő lépés? Az empórium az mindenképpen lehet. Lehet vele boostolni ezt a dolgot. És mi a helyzet a kódexekkel? Van nekem 3 darab kódexem, és azokat mind el is helyeztük. Ezek a divodíriumok megsemmisítették a felderítőmet, jó, nem is érdekes. Igazából egy gonddal kevesebb. Terrakotta hadsereget úgyis meg fogja építeni valaki, az már folyamatban van. Azért éppen építik a világcsodákat, nem mondom. Pnumszej. Jó, az nem is ártana egyébként, hogyha veled tudnánk valamit boltolni, barátom, mert ha tudnánk, és nem fogunk tudni, nem baj, viszont a hadsereget tudom fejleszteni, az is sem rossz.
kéne még egy hadvezér, itt ez simán lehetne egy kereskedő útvonalat. Folytatódik a krízis, 84%-ánál vagyunk már a korszaknak. Jézus! Hát ez nem túlságosan jó. Megnézzük, mert ugye most a per atum az egyetlen, illetve nem több van, aminél problémák lehetnek. Ugye ennek 4 a boldogsága, ha 6-tal kevesebb lesz, illetve itt Macbethbe az igen komoly problémát fog okozni. Szerintem maradjunk ennél, próbáljuk meg, hogy milyen hatással lesz, ez szerintem csak 3-at fog levonni az őszboldogságból. Vassetnél így nagyjából rendben vagyunk, bár nem mondanám, hogy olyan túlságosan boldogok, illetve 5 itt is, valamint -1-et kapunk az influence-re, sajnos a krízis miatt. Na, most már csak 15%, az gyakorlatilag 15-16 kör. És akkor utána persze nullázódik a dolog. Jó, ez itt végigért, 5 kör, és a miénk ez a település. Mit tudok én még itt építeni? A monumentum az mondjuk jó lenne, mert azáltal az influence pontok növekednek majd. Machiavelli megépítette a kolosszust. Boostoljuk ezt a dolgot. Kicsit lassabban tölt be egy diplomáciai manőver után, mint eddig. Dél terrakotta hadsereg, de terrakotta hadsereget nem fogom megépíteni, mert teljesen fölösleges. Elfogadjuk a segítséget. Köszönjük szépen. Ezt a -30 máluszt ezt le lehetne venni, és akkor még jobban lennénk. Machiavellitől pedig jön a pénz. Ja. Ez már megépült, ez is megépült, Kolosszus is megépült, de mondjuk igazából mindegy. Ez abból a szempontból lesz jó, hogy a hadseregünket kevésbé fogjuk a fenntartási költségekkel terhelni. Na nézzük, mi az, amin tudunk segíteni. Boldogságot persze egyik sem fog nekünk termelni, de mondjuk a kultúrára rá lehet menni, mert hogy most már mindjárt 2 darab vazallus államunk lesz. Egy milestone. Emil Bell. The next. An icy temple bell resounds echoes of the old kingdom. Ships at a distance have every man's wish on board. Most már tudunk 4 sorevezős hajót is építeni, quadrinate. Igazából mit fejleszünk ki? 2-es számú vilt, és itt tudunk még választani. 50% influence-szel több, hogyha valakivel haverkodni akarunk, illetve 25% influence-szel több. Ez viszont jó lesz, mert úgyis ránk fér a boldogság. Most egy kicsit. Úgy minden értelemben. De most gondoljunk erre. No. És a krízis folytatódik, de ez már az utolsó, amit föl kell venni. Ujjaj. Hát ez ugye most nem a
járványt jelentette, hanem most egy olyan krízist kaptunk, hogy itt a nemesség lázadozik, elégedetlenkednek az emberek, úgyhogy most ezt így Vassettől levontuk ezt a 10-es, de akkor ezzel már vége, több krízis policit már nem kell fölvenni. Viszont még 3 darab Wondert kéne megépíteni. Hát az már esélytelen a hátralevő 10 körben. A diplomáciai manővereket viszont még meg lehet próbálni. De ez Triatis volt, nem ez kellett volna. Itt alacsony a boldogság. Na várjál, mit tudok ezzel kezdeni? Például mondjuk tudok egy ilyen villát ide betolni nektek, és ez azért is lesz jó, mert még 2 influencet fog eredményezni a dolog. Even a great carpenter does Plusz egy kódex, vagy 200 science. Hát nem vagyok biztos benne, hogy el fogom tudni helyezni ezt a kódexet. Pedig ez jó lenne, mert a Great Library 5 az már egy más történet. Mert hogy ezt kéne valahol elhelyezni, csak az a probléma, hogy ide akkor valahova egy könyvtárat kéne építeni. Mondjuk itt így, ez 8 kör lenne, vagy megvásárolom. Lehet, hogy inkább a megvásárolom az lesz. 360 pénz, az végülis túlélhető. Most pedig már egyre intenzívebben tudunk terjeszkedni. Még egy kódex. Library az 8 kör, de azt inkább akkor megvásárolom, azt mondtam, és az akadémiát is meg kéne építeni. Na jó, akkor nem. Akkor az lesz, hogy az akadémiát fogom megvásárolni, mert az is egy követelmény, és megépítjük a könyvtárat. És az még úgy pont ki fog telni az időnkből. Ki fog telni az időnkből? Hát 96-97%, nem is biztos, hogy ki fog már telni. Jajjaj. Pedig jó lenne. Ezek már az utolsó méterek gyakorlatilag. Még valami influencet ide be lehet tolni, illetve még itt 2 műveletet kéne végrehajtani. Az megy, akkor ott azt meg tudjuk még kapni. Itt már tulajdonképpen teljesen mindegy, hogy mit fejlesztek ki. Sajnos Machiavelli építette meg a piramisokat is. Valaki megtámadja, nem. A vulkán tört ki, és az érintette eléggé érzékenyen őket. Na most vajon van-e még egy kör? Hát ha. Az akadémiát még meg akarnám építeni, 780 pénz. De úgy tűnik, hogy már ezt nem fogom tudni. Pedig ez jó lett volna. Mindegy. Esetleg valamit felfejleszteni, várossá, pont az sem jön ki. Hát jó, hát így jártunk. Bár valószínűleg, hogy azért ez egyébként majd tovább fog menni, tehát amit most építettünk, az egyáltalán nem haszontalan, mert azt a következő korszakba tovább lehet vinni. És akkor, hölgyeim és uraim, még a bronzművességet sikerült kifejleszteni. Még itt tudunk fejleszteni, még ezt is megpróbáljuk. Úgy látom, hogy igen, el tudjuk ezeket helyezni.
Ez tök jó. Ja, hogy kódexet kéne, na akkor várjál, akkor egy pillanat. Kódex, de ezek a kódexek. Ja nem, ha ezt itt kipöcköljük, akkor sem, mert csak 2 kódex. Na, ez a szopacska. Ez a szopacska, nem baj, per atomot felfejlesztjük várossá. Legalább ez is egyet fog jelenteni, és aztán úgyis majd tovább fog menni ez a következő körben. És az oltár is jöhet. Per atomnak pedig innentől kezdve nyersanyagokat is lehet adni. És itt a vége az első korszaknak, amely a mai jó hosszúra nyújt Twitchnek a végét is fogja jelenteni, na de először azért. Mi az, amit sikerült nyernünk? Tehát sikerült nyerni ezeket a hozzájárulási pontokat, ezeket majd el fogjuk tudni költeni. A világcsodákban mi vezetünk, kétségtelenül, hát többiben nem vagyunk túl acélosak, de mondjuk egyébként ebben még itt a második helyet sikerült megszerezni, és hát itt 3, 4, illetve 5 ilyen örökségponttal majdnem az utolsó helyen vagyunk, de még ez sem jelent semmit, igazából 20-at kell megszerezni, és ha valaki 20-at megszerez, akkor nyeri meg a játékot, na az még nem most lesz. Itt van, hogy miket sikerült nyerni, ezek az örökségpontok, ezek beszámítanak a nagy pontszámba is, a mementókhoz is, új mementót sikerült kioldani, ez majd meglátjuk, hogy mi lesz. Következő korszakba fejlődünk, és azt még elintézzük, és akkor utána rámegyünk. Oké. Mi az, amit lehet választani? Abbaszidák, Hawaii, Songhai, és ennyi egyelőre. Ezeket majd mind a későbbiekben lehet választani, úgyhogy szerintem, ami nekem tetszik, az abbaszidákkal már próbálkoztam, a szolemákkal még nem, mivel úgyis a kereskedelemre mentünk rá, bár a Hawaii az nagyon szimpatikus, de szerintem akkor a Songhait fogom választani. Mert hogy ez több pénzt fog jelenteni, tehát akkor kiválasztjuk ezt, mint Egyiptom, és ebbe fejlődik tovább a kultúránk. Ebbe a korszakba. Egy ilyen spanyol-mexikói ember egyiptomi gyökerekkel, és most pedig a Songhai kultúrát fogja fölvenni a felfedezések korába, vagyis a középkorba. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Kommentben várom továbbá, hogy ti kipróbáltátok-e már a Civilization 7-et, milyen tapasztalataitok vannak. A jövő hét vasárnap újabb streammel jövök nektek, akkor az űrbe, pontosabban a Holdra fogunk kalandozni. Várlak benneteket akkor is. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!